Okay, sziasztok! Welcome everyone to this Zoom where we are going to talk about business. Köszöntelek titeket ezen a Zoomon, ahol az üzletről fogunk beszélni. Thank you all of you for joining, and thank you Bori, Gabriela, and Eva, and Nusha, my team, who are also here with us. Köszönöm szépen nektek, hogy itt vagytok, és köszönöm szépen Évának, Nusának, Gabinak és Borinak, a csapatomnak, hogy ők is itt vannak velünk. So, what is business, or what is business for you? Szóval, kezdjük is, tehát mi is az üzlet, és mi is az üzlet számodra? So if you are here, you are probably interested in creating business and being unstoppable in business. Szóval, hogyha most itt vagy, akkor valószínűleg vagy létre akarsz hozni egy üzletet, vagy van üzleted, és kíváncsi vagy arra, hogy hogyan lehetsz megállíthatatlan az üzletben. And for me, like having a business means having a life. És nekem ugye az, hogy van egy üzletem, az azt jelenti, hogy van életem, élek. Because if you are living, if your heart is beating, then you have a business. Mert hogyha dobog a szíved, az azt jelenti, hogy üzletben vagy. Like your life is your business. Az életed az üzleted. It depends on you, how you create your everyday. És ez csak rajtad múlik, hogy hogyan teremted a mindennapi életed. And how your today has look like it's based on your past choices. És hogy néz ki ma az életed, az az eddigi választásaidnak a gyümölcse. So it's very connected. Like if you have your own company or run a business and do something, or like even it's very congruent with what you be and what you create in your life. Szóval ugye az üzleted és az, hogy mit teremtesz az életedben, az nagyon kongruens, az nagyon összhangban van. So all of you are having a business. If you haven't acknowledged yet, maybe you can acknowledge now. Szóval mindannyiatoknak van üzlete, vagy üzletben vagytok, akkor is, hogyha még ezt nem ismertétek el. And like you can ask your questions even in Hungarian in the chat. You can write them. So Bori, Gabriela, or Eva will help me with the translation. Szóval nyugodtan írjátok be a kérdéseiteket ide a Zoom chatbe, és Éva, vagy Gabi, vagy Bori segíteni fog lefordítani. És az volt a kérdés, hogy van-e, vagy lesz-e felvétel, és igen, lesz. So you can ask what you would like to. Szóval bármit szerethettek, amit csak akartok. And I would like to share also some tools with you that can help you creating your life and everything you desire, and also creating your business or expanding your business or boosting your business and becoming really unstoppable. És meg fogok veletek osztani egy pár zseniális eszközt arra, hogy hogyan turbozzátok fel az üzleteteket, vagy hogyan teremtsétek meg az üzleteteket, hogy hogyan hozzátok létre, vagy hogyan működtessétek. So yeah, like, you know, one of the major things that I have acknowledged and discovered when facilitating people for many years now, it's like that the one thing that is the most stopping all of us are judgments. Szóval amióta facilitálok, az egyik legfontosabb, vagy az egyik legkézenfekvőbb dolog, amit észrevettem, ami megállít minket az üzletben, azok az ítéletek. Yeah, so it's like we care about what other people will think about us, or we would like to be judged positively. Szóval mindig azt akarjuk, hogy pozitívan ítéljenek meg minket, és érdekel, hogy mit szólnak az emberek, vagy mi a véleményük rólunk. And this is stopping us really big time in our lives, what we are choosing for us every day, and especially in business. És ez nagyon-nagyon befolyásolja azt, hogy mit választunk az életünkben, és különösképpen az üzletünkkel kapcsolatban. And it's usually so funny because we worry what people
that we maybe even don't know will think about us. Annyira vicces, mert még azoknak az embereknek a véleményére is adunk, akiket még nem is ismerünk, hogy kik is ők. Or you are worried what will your neighbor think about you and you are not even friend with your neighbor. Vagy aggódsz azért, hogy a szomszédod mit fog szólni, és közben nem is vagytok barátok, nem is ismeritek egymást. You know, usually we worry the most what people that are not even close to us will think about us, or that they will think we are insane or crazy, or like, you know. Aggódunk, hogy azok az emberek, akik nincsenek is közel hozzánk, nem állnak hozzánk közel, még azok is mit gondolnak rólunk, hogy őrült, vagy nem normális. Yeah, and like there is actually no one that can stop you ever except you. És tudtad-e, hogy senki nem tud téged megállítani saját magadon kívül? So if you, and how you stop like caring so much about how people judge you. És azt, hogy megállít, hogy érdekel, hogy hogyan ítélnek meg az emberek. For me, the greatest way is to just be so creative and so busy with your own life, so you don't have time to think about how other people are judging you. Szóval az egyik eszköz, amit én használok, hogy mi van, hogyha túl elfoglaltak vagyunk, és túl, tehát, hogy nagyon koncentrálunk az üzletre, hogy nincs időnk arra, hogy foglalkozunk azzal, hogy mások mit gondolnak. If you're always focused on what you would like to create, what would you like to improve, what you would like to choose, you don't have time to stop and think, oh, how other people are judging me, or you don't have time for that, you know? Szóval, amikor abban vagy benne, hogy hogyan fejlődhetnék, hogyan teremthetnék, hogyan varázsolhatnék, hogyan lehet nagyszerűbb az üzletem, akkor egész egyszerűen nincs időd arra, hogy foglalkozz mások véleményével. So get busy with your choices, creations, and get rich. Szóval válj nagyon, tehát hogy legyél nagyon elfoglalt a választásaiddal és a teremtéseiddel. You know, because people who judge you, they stop their own life and their own creation. And if they don't have their own life, they can have a little bit of yours. It's okay. Szóval, mert hogyha mások megítélnek, akkor nekik nincs idejük arra, hogyha veled foglalkoznak, akkor nem teremtik a saját életüket. You know, so if they are judging you, then you must be doing something correct. Szóval, hogyha ők megítélnek téged, akkor valamit jól csinálsz. So be willing to be judged, and at so many things in your life, you won't have time to think about how other people are judging you. Szóval legyél hajlandó arra, hogy befogadd az ítéleteket, és teremts annyi minden elfoglaltságot, hogy ne legyen időd arra, hogy foglalkozzál velük. Okay, now my picture has probably frozen. Is it? Can you still see me? Nem fagytál le. Nem. We can see you. You can see me? Yes. Okay, so then you just all frozen for me, but that's okay. Akkor csak ti vagytok lefagyva az én képernyőmön, de rendben van. I can hear you and I can see you. Én látlak és hallak. You can even see me moving? Yes. Okay, then that's perfect. Okay. It's okay. So, yeah. This is the best thing you can do. You can ask yourself a question. Okay, what can I add to my life so I could create more and have more fun and have no time to think about how other people are judging me? Szóval ez az egyik legjobb eszköz. Tehát csak tedd fel magadnak a kérdést, hogy mit adhatok hozzá az életemhez, hogy annyira elfoglalt legyek, hogy ne legyen időm mások véleményével és ítéleteivel foglalkozni. So what can I add? Maybe you can add a dancing class. Maybe you can add something that is matching with the energy of what you would like to create, you know? So you are more present in your life and, you know, this is what is really the key. Szóval lehet, hogy
elmehetsz táncolni, vagy létrehozhatsz olyan programokat, amik még jobban passzolnak ahhoz az élethez, amit létre szeretnél hozni, ami kongruens azzal az energiával, amiben válni szeretnél, és akkor elég elfoglalt leszel. And you could also ask yourself, okay, what can I do today to make people judge me even more? És felteheted azt a kérdést is, hogy oké, mit tehetek, vagy mit hozhatok létre, hogy az emberek még jobban megítéljenek. And trick yourself to have fun with that instead of like worrying. És legyen ez szórakoztató, ahelyett, hogy aggódnál rajta, hogy úristen, mit fognak szólni. So what else can I do today to make people to judge me even more? Szóval mi mást tehetek, vagy adhatok hozzá az életemhez, hogy még jobban megítéljenek? So that's a really great question because it will lighten up the energy and you will have more fun choosing for you. Ez egy nagyon, nagyon jó kis kérdés, mert ez így fel fogja lelkesíteni az energiádat, és nagyon szórakoztató lesz a számodra. And please know, when people judge you, this is not personal. Like they will always, like those judgments has nothing to do with you. És amikor az emberek megítélnek, az ítéleteknek semmi közük nincsen hozzád, az soha nem rólad szól. And this is not true. Their judgments are never true. They are never your reality. So all of the judgments of other people are just interesting points of views. És ugye a másoknak az ítéletei, azok mindig csak érdekes nézőpontok, azok soha nem igazak a számodra. And those of you who already know Access Consciousness, you have heard about the tool, interesting point of view. Those of you who haven't heard about that, please go check it on YouTube. Just write interesting point of view, Access Consciousness, and you will find videos where you can like get more information because it's really amazing tool. És akár ismeritek ugye az Access Consciousness-t, akár nem, hogyha nem ismeritek az érdekes nézőpont eszközét, akkor csak menjetek fel a webre, írjátok be a keresőbe, hogy érdekes nézőpont, interesting point of view, és ki fog dobni egy csomó videót, vagy információt arról, hogy mi is ez az eszköz, vagy hogyan használjátok. So, and if we move on, it's like the next thing. If you really want to be unstoppable, you need to have ease with being refused or rejected. És menjünk tovább. A következő eszköz, amit használhattok, hogy megállíthatatlanokká váljatok, szükség van arra, hogy hajlandóak legyetek elutasítást kapni, befogadni. Mm-hmm. So you need to be willing to have ease with being rejected or refused. What do I mean by that? So könnyedséget kell, hogy érezz, amikor elutasítanak. So if somebody says no to you, like it's totally okay. You are willing to take no and you don't give up. It's like, it's just, you know, you don't stop your life, or you don't stop trying if you get a no. Szóval bármikor, amikor nemet kapsz, akkor nem szabad, hogy ez megállítson, mert hogy ez sem rólad szól. So I can give you an exercise that you can do for your homework to train your willingness to receive, willingness to be rejected or refused. Szóval most adok nektek egy kis feladatot, vagy házi játékot, hogy növeljétek a hajlandóságotokat arra, hogy fogadjátok az elutasítást, vagy hogy hajlandóak legyetek befogadni a nemet. So you can go to a coffee shop and ask for a free coffee. Menjetek egy kávézóba, és kérjetek egy ingyen kávét. And you go in there with the energy of being space, being expanded, and being the joy of you. És úgy menjél be a kávézóba, hogy ez a tér legyél, ez a térűr legyél, aki valójában vagy. And you just say, hello, I'm Nadia, can I get a free coffee, please? Csak annyit mondjál, hello, Nadia vagyok, vagy mondj a nevedet, és kaphatok egy kávét ingyen? And you stay expanded, you stay spacious. És maradjál az a kitágult energia, ez a tágasság.
you don't contract or apologize or justify. Szóval legyél a térőr, és ne húzd össze magad, vagy ne akarj bocsánatot kérni, vagy exkuzálni magad. Even if you see their weird expression or their face, like... Ilyen magyarázkodni, akkor se, amikor olyan fura kifejezést látsz az arcodon. You don't say, oh, I was just joking. Oh, this was a homework that we get. Like, you don't say that. You stay expanded. You stay spacious. Hajtítani magát. Köszönöm. It's just a bit noisy. Yeah, I cannot. You're still frozen for me. So, if please, you can tell them to make yourself mute if they are. Mondjátok, hogy hatítsátok le magatokat. Szóval, amikor bent vagy a kávézóban, akkor ne kezdjél el használni kifogásokat, hogy hát ez csak egy vicc volt, vagy ezt kaptam házi feladatnak, tehát ne magyarázkodjál, hanem maradjál az a nagy tér, az a tágas térűr. So yeah, you go and just go to a coffee shop, walk in and say, hello, I'm Bori, I am Gabriela, I am Andrea, I am Hilga, I am whoever, and can I get a free coffee, please? Szóval csak ezzel a lelkesedéssel bemész a kávézóba, bemutatkozol, Bori vagyok, Andrea vagyok, Éva vagyok, kaphatok egy kávét ingyen? And even if they say like no, or like they say like what the fuck, like no, you know? És akkor is, hogyha azt mondják, hogy nem, vagy mit is akarsz, mi a fene van? You don't contract, you don't go into the wrongness of you stay this spacious, you stay expanded, and then you say, okay, then I will pay for it. Szóval ne húzd össze magadat, ne legyél az a szorongó energia, hanem maradjál tágas, maradjál a térőr, és mondjad, hogy oké, rendben, akkor fizetni fogok érte. And then their head will explode. Aztán nem fogják érteni. Because they will be so confused, you know, they are not used to those kind of reactions and those ease with getting no. Mert hogy nincsenek hozzászokva, hogy ez lesz a reakció, ha nemet kapsz, és nem fogják érteni, teljesen meg lesznek zavarodva. And don't be wasted in the outcome, because you all have money to buy a coffee for you, you know, so it's just a training. És ez ugye csak egy tréning, tehát, hogy nincs semmi jelentősége a kimenetelének, hiszen mindannyiatoknak van annyi pénz, hogy kifizesse ezt a kávét. And please know that if you will get a free coffee, it only depends on you. It has nothing to do with the coffee shop or with the waiter. It depends on your willingness to receive it. És tudnod kell, hogy az, hogy egy igent fogsz kapni, vagy nemet, az csak rajtad múlik, semmi köze nem lesz ahhoz, hogy a kávézó, hogy milyen kávézó, vagy ki van ott, hanem csak a te energiádon múlik. And it will really expand your zone of receiving, and it will give you more awareness and courage to choose things in life that you were afraid to choose because you may be rejected or refused. Szóval ez ki fogja tágítani egyrészt az önbizalmadat is, meg azt az energiát, hogy bármikor hajlandó vagy nemet kapni. So do it, and you will see what this creates for you, and have fun with that, you know? Hát, próbáld ki, csináld meg, legyen ez számodra szórakoztató, és megnézd, hogy látsz. Okay. Now I see you, so I can mute people, so it's okay. Most végre látlak titeket újra, úgyhogy most okay. Yeah, it's really great exercise, because this is the second element, I think the most important, if you would like to be unstoppable in your business or in your life, that you are not afraid of being rejected, so you make all the choices that you would like to make. Szóval ez a második legjobb eszköz szerintem arra, hogy elkezdjél tágulni az üzleteddel, mert hogy már nem fogsz félni az elutasítástól, és hajlandó, hogy ez a tér lenni. And even if you get no in life, like no
from a person you're in love with, or know when you apply for a job that you would like to, it's not the end of the world. És akkor, amikor egy nemet kapsz a párkapcsolatodban, vagy elutasítanak egy munkahelyen, egy interjún, tudod, nem dől össze a világ. How can you have ease with that, and lightness and orgasms with no's? Hogyan lehet könnyedséged, és akár ilyen orgazmikus is egy nemet kapni másoktól? What if, it's not wrong, and you just get more awareness, and then you can choose again, or you can choose something else, or you can receive even more. Szóval mi van, hogyha ez nem rossz, és mi van, hogyha azzal, hogy valahol elutasítanak, lehet, hogy valami sokkal jobb nyílik meg, vagy sokkal nagyszerűbbet fogadhatsz be? Or is something even better waiting for you, around the corner? Vagy a sarkon túl valami sokkal nagyszerűbb vár rád? Be willing also to make mistakes and to make wrong choices. This is my third advice if you would like to be unstoppable in business and life. A harmadik tanácsom ahhoz, hogy megállíthatatlan legyél az üzletben, az az, hogy legyél hajlandó rossz választásokat hozni. Because there is no such thing as a mistake. No choice ever was wrong. Szóval nincs hiba, nem tudsz hibázni, és soha egy rossz választást sem hoztál meg. Every time when you choose something, you get more aware, you get more information, you get more feeling what will work or won't work in your life. Szóval minden egyes alkalommal, amikor választasz, akkor több éberséget kapsz, több érzést, több érzékelésed lesz arról, hogy mi viszi előre az életed. So, for example, people who have people who would like to get a job and they go and knock on the door every day on a different company, maybe after 2 weeks, they will definitely have a job. Szóval, hogyha valaki, aki minden egyes nap bekopog egy másik céghez egy állás pályázattal, akkor biztos vagyok benne, hogy 2 héten belül lesz munkája. Maybe they will get 10 no's, but then they will get a yes. Lehet, hogy kap 10 elutasítást, de a végén kap egy igent. And some people just wait and sit on their couch and are trying to figure out which choice will be the right one. Okay. Szóval pár ember lehet, hogy csak ül a kanapén, és azon gondolkodik, hogy majd hogyan lesz az a helyzet, vagy mit fognak. Because they don't want to be rejected, so they would like to think or figure out what to choose to get a yes, and this never ever works. Szóval sokan csak gondolkoznak arról, hogy mi lenne a jó választás, vagy a jó eszköz arra, hogy igent kapjanak, és ez soha nem visz előre. So celebrate your quote-unquote mistakes, because they are not mistakes, Szóval ünnepeld meg a hibáidat, azokat a dolgokat, amiket elcsesztél, mert hogy azok nem elcseszett dolgok. Even if, you choose something and you think you will like it, and then you don't like it, you at least get an awareness that you don't like it, so you can finally choose something that you will like. Még akkor is, amikor mondjuk hogy hozol egy választást, és azt gondolod, hogy ez majd jó lesz neked, vagy szeretni fogod, és aztán mégsem jön be, mégsem tetszik, akkor választhatsz valami mást, és az egy éberséget ad arra, hogy mégsem az az utad. Does it make sense? What I'm telling, or is like thanks for all of it? Or I translate correctly, but yes. Okay. I translate. Okay. Thank you. So, yeah. So this is kind of few elements that if you include them in your life, many things can change, Szóval ez egy pár olyan eleme a teremtésnek, amit hogyha beépítesz az életedbe, akkor a dolgok meg fognak változni. And it can be a bit uncomfortable, but that's also good. It needs to be. This is also a part of it, and you can enjoy it.
És lehet, hogy néha egy picit kellemetlen lesz, de ez része a dolognak, és mi kellene hozzá, hogy élvezd. So yeah, and what else you should have? I mean, it's like I always say, like you will never ever succeed in business if you don't have passion about what you are doing. Passion is one of the most important elements also. És soha nem leszel sikeres az üzletedben, hogyha nem viszed bele a szenvedélyességet a teremtéseidbe, mert a szenvedély az egyik legfontosabb eleme, hogy élvezd. You need really to enjoy or to love what you are creating or doing. This is very important. Élvezned kell, és imádnod kell azt, amit csinálsz. Ez nagyon-nagyon fontos. Otherwise, you will stop when the first problem appears or something really like, something's like, every time when something will try to stop you, you will stop because you don't have passion. Különben, hogyha ez nem így van, akkor az első adandó problémánál megállsz, vagy meg fogod állítani magadat, mert nem lesz benned az a szenvedély, ami előre visz. So, always follow joy. And if you don't know what is joyful for you, start asking for that. Mindig kövesd az örömöt, és hogyha nem tudod, hogy mi az, ami igazán örömöt okoz a számodra, akkor csak kezdjél el feltenni kérdéseket. And be really honest to yourself and really vulnerable, És legyél nagyon sebezhető magaddal, és nagyon-nagyon őszinte. Because it's your life, and it's very important if you have fun or if you're just trying to prove something or be someone you are not. Mert ez a te életed, ez rólad szól, és nagyon fontos, hogy szórakoztató legyen az életed, és nem csak bizonygatni akarjál másoknak. So ask yourself, what is truly fun for me? What is truly fun for me? What is that I truly desire? What I would like to create? Szóval csak tedd fel a kérdést, hogy mi az, ami igazán szórakoztató a számomra, mi az, ami igazán izgalmas a számomra, mi is, amit valójában teremteni szeretnék, mire vágyom. And then, awarenesses will show up. You don't need to get answers immediately, but be in the energy of those questions. Csak legyél ezeknek a kérdéseknek benne az energiájában, és nem kell, hogy a válasz azonnal megjelenjen, majd kapsz éberségeket. So ask those questions and you will get a sense what you like. Szóval csak tedd fel ezeket a kérdéseket, és majd kapsz róla egy képet, vagy valamit arról, hogy mit is szeretnél valójában. And also make choices, try new things, try facilitating classes, try what is calling you so you can see if you like it or not. You cannot figure that out from your couch, És tudod, a kanapédról nem tudod eldönteni, hogy mi az, amit szeretsz, úgyhogy próbáljál ki dolgokat, próbáljál meg facilitálni, próbáljál meg bármit, amivel szeretnél foglalkozni, hogy megtudd, hogy tényleg ez az, amit szeretnél. Mm-hmm. Yeah, so always follow your joy. Szóval mindig kövesd az örömödet. These are few elements that for me are like of the top, like one of the most important, because if you have that, then you really are unstoppable. Szóval nekem tényleg ezek a top elemei annak, hogy hogyan válhatunk megállíthatatlanná. And now maybe instead of just me talking and talking, maybe you can ask some questions and see where I can contribute to you, or what do you want to know, or where can I help? So, yeah. És ugye eddig csak én beszéltem, de kíváncsi vagyok, hogy mi az, amiben hozzájárulás lehetek, hogy milyen kérdéseitek vannak. So you can either unmute yourself and then somebody will translate, or Bori will, or maybe Eva and Gabi, or you can write in the chat. If you have any question about anything, it doesn't necessarily need to be connected to business. Whatever is popping up, it's probably the right question to ask.
now. Szóval bármit kérdezhettek, ha gondoljátok, hangosítsátok fel magatokat, és Éva, Gabi vagy Bori lefordítja nektek, vagy nyugodtan írjatok be a chatbe is kérdéseket, és nem kell feltétlenül, hogy az üzlettel kapcsolatos kérdésetek legyen, mert lehet, hogy pont az a kérdés, amit felteszel, passzol most ide. And meanwhile, while you are writing or preparing your questions, I would like to announce my 3-day body class in Budapest. I'm coming actually very soon, 20th of May. It's the starting day. Szóval, amíg gondolkodtok a kérdésen, vagy éppen írjátok be a kérdéseteket a chatbe, addig szeretném bejelenteni, hogy most már nagyon-nagyon hamarosan érkezem Budapestre, Magyarországra 3 napos testtanfolyammal, május 20-ától. And also, like, 3-day body class is one of the classes where your zone of receiving will really expand, and in this class you can become unstoppable. És a 3 napos testtanfolyam az egy olyan fantasztikus tanfolyam, ahol olyan szinten tudod tágítani a befogadásodat, hogy valójában megállíthatatlanná válsz. With like doing, running, receiving, practicing body processes for 3 days, we can unlock so many things, not just in your body, but also in your body, but also in your life, in all layers, in all areas. Szóval 3 napon keresztül adni, ajándékozni, befogadni, áramoltatni az energiákat, a processzeket, a testkezeléseket, az életed minden rétegére kihat, nem csak a testeddel kapcsolatosan, hanem az üzleteddel, az életeddel, és minden aspektusában, az életed minden aspektusával kapcsolatban. It's always so much releasing going on, and also you release a lot of judgments that you have about you, and maybe you don't even know you have them. So rengeteg elengedés van a testkezelések közben, és annyi minden elmegy, ilyenkor el tudod engedni az ítéleteidet is. So, yeah, I think we have some questions from Attila. Van egy pár kérdésünk Attilától. Bori, could you read and then translate, please? Or... Yes, just opening the chat. Szóval Attilától, mi kellene ahhoz, hogy megállíthatatlan legyek, ne állítsam meg magam? What would it take to become unstoppable and not to stop myself? Yeah, that's the question, not for me, but that's the question you can be. Ez nem tőlem egy kérdés, hanem ezt a kérdést kérdezheted és teheted fel magadnak. So ask this question and you will get awarenesses and senses where you are stopping yourself, so you could choose beyond that. Szóval tedd fel magadnak ezt a kérdést folyamatosan, és éberségeket fogsz kapni arról, hogy hol állítod meg magadat, és hogyan választhatsz valami mást. Cool. And Helga has another question. És itt van egy másik kérdés is. Köszönöm also to you, Attila. Attila, neked is. Helga, az üzletemben új dolgokba kezdtem, és mi kellene ahhoz, hogy megérkezzenek hozzá az ügyfelek? Esetleg erre vonatkozóan valami klassz tisztítás. So in my business, I started new stuff, and what would it take for the clients to show up? Do you have any amazing feeling for this? Yeah, if you want, if you want more clients, ask yourself, because we are still living in this reality and action is required. So, Bori, maybe you can translate this and I then go on. Yeah, can you repeat, please? Because yes. Yeah, it's okay. So it's like, so in this reality, action is still required. So we cannot, just lay in the bed and expect more clients. So
Szóval ebben a valóságban szükség van cselekvésre is. Tehát nem elég, hogy csak fekszel az ágyban, és akkor várod a sült galambot. So ask yourself, what would be fun for you? So what do you need, what can you do or be in order to invite more clients to your business? Szóval tettem a kérdést, hogy mi lenne szórakoztató a számodra? Mit tehetnél, mi lehetnél, hogy több kliens jelenjen meg az életedben, vagy az üzletedben? And if you're already active and like doing some things, then maybe just this question will open you, like will invite people to find you. So you won't necessarily need to do something else, you know? Szóval, hogyha már most aktív vagy az üzletedben, akkor csak ezzel az egy kérdéssel nem feltétlenül kell mást csinálni, csak ugye más térből teszed fel a kérdést, és már ez lehet, hogy megváltoztatja, és több embernek lesz invitálás. Or like you can, when you will ask this question, okay, what can I do or be to invite 10 new people every week into my business? Vagy csak tedd fel a kérdést, hogy mi lehetek, és mit tehetek, hogy minden héten 10 új ügyfél jelenjen meg. And then this question will invite new awarenesses into your world, and then you can write them down, like new ideas that you will get. És ez a kérdés új éberségeket fog megnyitni, és ezeket írd le, az összes éberségedet, vagy új ötletet, ami feljön, amikor felteszed ezt a kérdést. And then start making steps and choices towards that. Maybe you will get an idea, okay, like make a poster and put it to to every houses in my neighborhood, or like create a video, or there is no right way, and there is you don't need to copy anyone, just be you. És tegyél lépéseket afelé, hogyha leírtad, hogy milyen ötleteid vannak, nincsen jó választás vagy jó lépés, csak próbáld mindenféleképpen. Például tegyél ki cetliket, vagy szórólapokat a környezetedben, vagy csinálj egy új videót, vagy nem tudom, mi volt a harmadik, valami volt. What was the third one? Video, like make posters and put them to the houses, or whatever. It's like you will get, be willing to do anything that is required in order for you to have more clients. Legyél hajlandó bármire, bármit megtenni ahhoz, hogy új klienseket szerezzél. Tehát, hogy bármi lehet. Be willing to do anything and still follow your lightness, your knowing, and create your way, És legyél hajlandó bármire, de legyél a könnyedség vele, tehát úgy csináld, ami neked könnyű, ami neked bulis, mi a te utad, mi a te stílusod, vagy tehát neked hogy működik. Ask yourself, what is my way? Like, what is fun for me? Mi az, ami nekem szórakoztató? And then follow this, so follow your awarenesses and follow the fun, because if people will perceive you're having fun, everybody would like to have a little bit of this energy. És kövesd önmagad, kövesd ezt az energiát, és kövesd a szórakozást, az, ami neked szórakoztató, ami neked örömteli, mert az emberek észre fogják venni, hogy örömmel csinálod. And Kitty, you can ask also, like, what energy, space, consciousness, and choice can me and my body be to invite 10 new people every week to my business? És feltetted ezt a kérdést is, hogy milyen energiatérő, tudatosság és választás lehetek én és a testem, hogy minden héten 10 új vendég érkezzen hozzám, vendéget invitáljak. And ask this question every day, few times, and see what will start showing up. És tedd fel ezt a kérdést minden egyes nap, és nézd meg, hogy mi jelenik meg. And I hope this helps. És remélem, hogy ez segít. Wow, thank you. Okay, cool. Thank you too. So we have another question from Esther. Van egy másik kérdésünk Esztertől. You can read it slowly and aloud, so it's also on the recording. You can read it in Hungarian and then translate it.
Sziasztok! Én azt szeretném kérdezni, hogy egy darabig nagyon motivált vagyok, hogy elhozom a hegyet is, de elég gyorsan megunom és feladom, mert ezernyi dolog érdekel közben, és szétcsúszik az egész. Nem az üzletemre fókuszálok, csak halogatom az elindulást. Köszönöm. Oh, sorry, before it was Helga, not Kitty. Yeah, I was sorry. The question was from Helga. Yeah, okay. The first, yeah. And we skipped Kitty, so we will go back to it. So now we have Esther's question. Yeah, okay, yeah. Mm-hmm. So while I would love to ask that until a point I'm really motivated and I think that I will create magic and I will climb the mountain and so on. But I get bored really fast. And then I give up because I have thousands of things in my mind and I'm interested in doing so many things at the same time and everything is like chaotic. So I cannot focus on my business and I am procrastinating to start. Mm-hmm. Okay, Mrs. Humanoid, I would say. Humanoid. Yeah, so it's like, it's not wrong. And, you know, when you have this, you know, when you have this excitement in your life and like you feel you will move mountains and then the energy changes, maybe energy is not stopping, or it's not that it's not exciting anymore, but it's just running on different level. You're just entering the space, and because it doesn't feel like you would expect that, then usually humanoids stop. But what if you take at those times 2 more steps? Szóval, már nem emlékszem az elejére. Szóval, amikor, tehát lehet, hogy ugye nagyon jó humanoid vagy, mert a humanoidok szeretnek egyszerre több dolgot csinálni, és lehet, hogy az elején azt érzed, hogy úristen, meg tudok mozgatni hegyeket, és aztán valahogy az energia változik, és mi van, hogyha ez nem rossz, hanem ugye a humanoidok hajlamosak arra, hogy megálljanak, mert hogy már nem ugyanaz az energiarezgés van, de mi van, hogyha csak más rétegeit érzékeled az egésznek, és mi van, hogyha már csak 2 lépés választ el attól, hogy sikeres legyél, viszont hajlamosak vagyunk a siker előtt megállni. Mm-hmm. And like maybe you can also ask, should I add someone to my business to help me, you know, institute this while I create new ideas? Szóval tedd fel a kérdést, hogy hozzáadhatok-e valakit az üzletemhez, aki segít abban, hogy ez a tervem valóra váljon, addig, amíg én új ötleteket tudok kitalálni, és tudok azon a másik szinten rezegni. Or who can I add to my business that would be really grateful and that would be so much fun creating with them? És kit adhatok hozzá az üzletemhez, aki nagyon hálás lenne érte, és nagyon szórakoztató lenne vele együtt teremteni. And you never need to be focused on your business. You just need to be present with it. And the more projects you have, the more successful you will be, you know, because you won't limit things. Szóval ne fókuszálj az üzletedre, hanem csak legyél jelen az üzleteddel, és minél több dolog van az életedben, a humanoidoknál mindig ez van, hogy minél több dolog van az életedben, annál sikeresebb leszel, mert annál kevésbé jelentőségteli. Az az egy dolog, amire éppen fókuszálsz. And it's really like that like when we are so excited about something new and when it starts coming to fruition, it feels so new, so it feels so unknown that we usually give up instead of exploring this space and like really receiving what we have just created. Too many humanoids, this is for too many humanoids, this is the give up point, you know. So it's brilliant that Kitty is asking that, or no, Esther is asking that. Yeah. A brilliáns, amit Eszter kérdezett, mert ugye ez jellemző nagyon sok humanoidra, hogy mindig, amikor ezek az új tervek vannak, és új ötletek vannak,
és amikor végre elkezd termőre fordulni, igazán kivirágozni, olyankor szoktuk feladni, mert ugye ismeretlen az az érzés, amikor a könnyedség vagyunk, vagy amikor sikeresek vagyunk, és ahelyett, hogy ezt az egészet megtapasztalnánk, megijedünk tőle, és feladjuk. So maybe you can ask at those points, is this the creation? Is this the change I have been asking for? Szóval csak tedd fel a kérdést, hogy ez az a változás, amit kértem? Ez az a teremtés, amit kértem? And then, you know, try to be in this new space, in this energy, even if it feels like it's not so exciting anymore. És akkor is próbálj meg benne lenni ebben az energiában, akkor is, hogyha már nem annyira nem annyira tölt el izgatottsággal. Because if you are present in your life, if you are present with your business, you can never be bored, and nothing is ever the same, you know? So presence, if you are functioning from presence, you will never be bored. Mert amikor jelen vagy az életedben, amikor jelen vagy az üzletedben, akkor soha nem tudsz unatkozni, akkor soha nem lesz unalmas a teremtésed. So stay with that energy, stay present with it, don't run away, you know, don't try to, how much, guys, are you avoiding being successful and unstoppable actually? Szóval hányan vagytok, akik elkerülitek azt, hogy sikeresek legyetek, és megállíthatatlanok? So how much are you avoiding success while saying you are choosing it? Szóval hányan álltok ellen annak, hogy sikeresek legyetek? Would you be willing to destroy and uncreate all of that, please? Hajlandóak vagytok elpusztítani, és nem teremtetté tenni mindezt. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys, powers, and beyonds. This is clearing statement from Access Consciousness. Where you don't need to repeat it, just let them know that they can find more about it on the internet. Szóval helyes, helytelen, jó, rossz, potpok, mind a 9 rövidek, fiúk, fogadok és túlon túl, és ez az új tisztító mondat, és hogyha kíváncsiak vagytok, hogy mi is ez a furcsaság, akkor az interneten csak végigjátok, hogy theclearingstatement.com, és el tudjátok olvasni, hogy mi ez a tisztító mondat. Yeah, so how much are you always used to a certain level of being successful? And then when you finally reach it, like get on top of it, you think you get bored, and then you need to create a new thing instead of being present with that and exploring what is possible from there on, even if it doesn't feel familiar or it doesn't feel nothing as you would be able to predict or connect, you know? Szóval mennyire vagytok hozzászokva egy bizonyos szintű sikerhez, vagy egy bizonyos szintű élethez, és amikor átlépitek az igazi sikerkapuját, és tényleg a csúcsra juttok, az mivel teljesen ismeretlen, ezért nem tudtok ehhez kapcsolódni, és olyan, mintha unalmas lenne, és ki akarnátok lépni, de mi volna, hogyha pont akkor lennétek jelen azzal, ami van, hogy megtapasztalhassátok, hogy milyen is, amikor igazán sikeresek vagytok. And none of your businesses or projects require focus. They just require presence. So you can get the awareness, what is required for specific business or project. So you will get aware, oh, I need to add another person. Oh, I need to call that one. Oh, I need to put ad in the newspaper. You will just get information and you actually can play and you don't need to work anymore. És nem kell, hogy fókuszálj az üzletedre, vagy úgy nagyon belemélyedjél, hanem elég, hogyha csak jelen vagy vele, és érzékeled, hogy most éppen mi az, ami a legtöbbet teremt, vagy mi az, amire, hogyha koncentrálsz, az fogja a legtöbbet teremteni. Tehát lehet, hogy hozzá kell adni valakit az üzletedhez, vagy lehet, hogy fel kell adnod egy hirdetést, vagy lehet, hogy ki kell tenned egy posztot. Szóval nézd meg, hogy legyél éber arra, hogy éppen melyik üzleted, és mi az, amire, hogyha koncentrálsz, az fog gyümölcsözővé válni.
And also, like, greatest, Buri, you're amazing. You are tired and you remember everything. So I'm really grateful. We are, just have few more minutes. So it's, when you are like, the greatest creations always come from the space of relaxation. You don't need to work hard. You just need to relax more, be more present. Okay, let me. Yeah, it's not new. Szóval a legnagyobb teremtések, azok mindig a nyugalomból fakadnak, vagy a nyugalomból származnak, tehát amikor relaxált vagy, és nem idegeskedsz rajta. So it's coming from relaxation because... Yeah, because, not because, but the greatest creations are always coming from space of relaxation, not from the space of contraction, stress, and hard work, Szóval soha nem a nehéz munkából és az összehúzott vagy stresszes energiából jön, hanem mindig, amikor a tér vagy, a teresség vagy, és a nyugalom vagy. So instead of saying, oh, I need to work hard, or now I'm going to work, you can say, I'm going to play now. Let's go to play. Let's go to play with my businesses, with my life. What can I move? What can I change? What can I add? Who can I add to have even more fun? Szóval ahelyett, hogy azt mondod, hogy jó, még többet kell dolgoznom, és most keményen kell dolgoznom, mert ezt létre kell hozni. Mi volna, ha azt mondanád, hogy jó, megyek játszani az üzleteimmel, és hogy kit adhatok hozzá, kivel játszhatok, ki lehet a játszótársam, ki lehet, vagy hogyan teremthetem az üzletemet, melyik üzletem várja a figyelmem, és játszhatsz az egésszel. Mm-hmm. Yeah. So thank you. Esther is also saying thank you. So I hope this helped. And let's just quickly check another question, and then we will need to finish for this time, for tonight. But I'm very grateful for your questions. They are just opening so much new space, and we could go on exploring it for hours. Szóval órákon keresztül haladhatnánk még a kérdésekkel, és csodálatos teret nyitottak ezek a kérdések, úgyhogy nagyon-nagyon köszönöm, és hálás vagyok. Úgyhogy legyen még egy utolsó kérdés, amire válaszolok. So maybe let's now check the question from Kitty that we before skipped, I think. Mert hogy kihagytunk egy kérdést. Szóval a második pont nagyon tetszett. Ennek mentén a kérdés, hogyha érzékeled mások neheztelését, ítéletét egy-egy helyzetben, akkor hogyan oldod meg, hogy ez ne debilizáljon? Főleg, ha óvodáskortól kezdve érezte valaki sokszor a kiközösítést, és a megítélést, és az el nem fogadottságot. Na, I really like the second point, what you mentioned, so the second element. Mm-hmm. And my question is, if you feel that other people make you wrong, or they are judge you, mm-hmm. they judge you in different situations, then how you solve not to be affected by it. Affected, yeah, or not to be affected. Yeah, I get the energy, so thank you, Boris. Even if from kindergarten someone felt a lot of time that she is rejected, or not rejected, but not part accepted, of, yeah, mm-hmm. Not accepted, not part, and got a lot of judgments. Yeah. So you just acknowledge that you were always a black sheep everywhere, even in your family. Szóval mindig ismerd el, hogy még a családodban is, és mindenhol mindig fekete bárány voltál. And celebrate that. World needs more of you, more of black sheeps, És ünnepeld ezt a különbözőséget. Mi volna, hogyha elismernéd, hogy ez milyen nagyszerű, hogy fekete bárány voltál? So when people are judging you, just say to yourself, or say to them, fuck you very much, or thank you very much for judging me. Szóval, hogyha az emberek megítélnek, akkor mondd azt, hogy bazd meg az ítéleteidet, ez egy szójáték angolul, de hogy köszönöm szépen az ítéleteidet. Either in your head or out aloud, like, Hangosan is, de csak magadban. And really be like, receive the judgments. They are not real, they are not wrong. They're just the energy that you can receive
if you take them as an interesting points of views. Tehát, hogyha érdekes nézőpontként tudod fogadni ezeket az ítéleteket, akkor nézd meg, hogy ezek nem rólad szólnak, ezek nem igazak a számodra, ez nem hozzá tartozik. Interesting point of view that this person is thinking that about me. Interesting point of view, he has this point of view. Interesting point of view, he has this point of view. On a repeat for a while. Folyamatosan ezt ismételgess. Érdekes nézőpont, hogy van egy ilyen nézőpontom. Érdekes nézőpont, hogy van egy ilyen nézőpontja. Érdekes nézőpont, hogy van egy ilyen nézőpontom, hogy van egy ilyen nézőpontja. Yeah, so and then it will discharge and you will have ease with it and you could relax, you know. És ez így el fogja engedni azt, ami nem lesz jelentősége, és egész egyszerűen csak ez a nyugodt energia tudsz lenni, felszabadult energia. And if you have been judged a lot in your past, like in kindergarten or anywhere, you know, it's like you kind of have developed a stressful reaction to those judgments. So this can really be unlocked big time while receiving body work, access bars or body processes. This is the most fun, easiest, like the most lightest, enjoyable way of changing that. This is my point of view. But yeah. Szóval, hogyha egész gyerekkortól kezdve nagyon sok ítéletet zártál be a testedbe, és ítéletet kaptál, és fogadtál, és ez stresszelt téged, akkor a legcsodálatosabb módja, hogy ezeket kiold a testedből az érdekes nézőpont mellett a bársz és a testkezelések, hiszen ez hihetetlen sok mindent szed ki az emléklenyomatokból. Mm-hmm. So, and also like, you know, if you have been suffering in the past or all past experiences has made you what you are right now, you know, so nothing was wrong, not everything was as it should be or okay, it was interesting choices and now you can choose better for you. És az, hogy ha sokat szenvedtél a gyerekkorodban, vagy nehéz gyerekkorod volt, vagy rengeteg trauma ért, akkor csak tudd, hogy ezek mind hozzájárulások ahhoz, hogy most az legyél, aki most vagy, viszont tudd, hogy ez már csak a múlt, és most képes vagy arra, hogy ezek ugye régi választásoknak a gyümölcsei, de már képes vagy arra, hogy nagyszerűbb választásokat hoz, hogy bármi mást válasszál. And now you can start being kind to you and taking the most care of you before you care for anybody else. És mostantól megvan a jogod arra, hogy elkezdjél törődni magaddal, és kedves lenni önmagaddal, és hogy végre önmagadat tegyed az első helyre a sorban, és magaddal legyél a legkedvesebb és legtörődőbb. And stop judging you. I mean, every time when you notice you're judging yourself or making you less, please be kind to you and say, stop, it's not true. I'm gonna love me and take care of me and be kind to me. És akármikor, amikor nyakon csíped magadat, hogy elkezded megítélni önmagadat, akkor rögtön azonnal mondd, hogy ez nem igaz, és ez már nem én vagyok, és kezd el szeretni magad, imádni magadat, kedves lenni önmagadhoz, megölelni magadat. So, yeah, what can you do for you each day? What can I do for myself or my body today? How can I treat myself with kindness? You know, ask those questions every day and follow the energy. Szóval minden egyes nap tedd fel azt a kérdést, hogy mit tehetek ma önmagamért, hogyan törődhetek magammal a legnagyszerűbb módon. Minden egyes nap kérdezd ezt magadtól, hogy mit adhatok magamnak ma. So, yeah. Cool. Thank you so much. Köszönöm for tonight. Really. I already told you about 3-day body class. So yeah, this party is happening. So we can meet very shortly in May live in Budapest and explore more of possibilities that are available to all of you. And I'm really grateful you are choosing more for your lives and that you're choosing to function from awareness. How cool.
Szóval nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogy együtt létrehoztuk ezt a Zoomot, és nagyon-nagyon csodálatos volt, és ahogy már említettem, ugye egy hónap múlva itt vagyok Budapesten, jövök a 3 napos testtanfolyammal, és nagyon sok szeretettel várlak titeket, és kíváncsi vagyok, hogy mit teremthetünk még ezen is túl. So, thank you, Bori. Thank you, everyone, for being here, for your presence, for your time, for your questions. It was so much fun. And yeah, we see each other somewhere, maybe. Nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok, hogy az időtöket, a kérdéseiteket szenteltétek erre a témára, és nagyon szórakoztató volt, nagyon jól éreztem magamat vele. Kíváncsi vagyok, hogy mit teremthetünk közösen, remélem hamarosan találkozunk valahol, valamikor a világban. Cool. Thank you. So have fun, guys. Enjoy being unstoppable. And yeah, see you. Oh, Helga has a cat. Bye. Helgának van egy macskája, és köszönöm szépen, és szórakoztatok, és élvezzétek az életeteket. Cool. Thank you, Bori. Thank you so much for translating. Thank you. I adore you and waiting for you. Yes. Imádlak, és várunk téged nagyon-nagyon sok szeretettel. Köszönöm. See you. Bye. Sziasztok. Sziasztok. Bye. Sziasztok.